Szerinted mit jelent a polgárnak? Szerintem azt, hogy szabad utazhatok, tanulhatok, meg dolgozhatok az EU országokban. Olyan, mintha az egész kontinens egy nagy közösség lenne. Érzed valahogy a mindennapjaid vagy az EU tagjai vagyunk? Igen, amikor olcsóbban rendelek külföldről, vagy ha jelentkezem Erasmus pályázatra. Meg az is durva, hogy nincs határ, a legtöbb helyen nem kell útlevél. Szerinted az EU segített ilyet maradta? Abszolút. Rengeteg támogatást ad a tanulásra, az Erasmus Plus, utazásra, a Discovery, meg startupokra, csak sokan nem tudnak róla, pedig szuper lehetőség a fiataloknak. De a változást látni az EU-ban. Több figyelmet kellene fordítani a környezetre, a klímaváltozásra. Jó lenne, ha a fiatalok hangját is jobban meghallanák a döntőség. Én egyszerűbbé tenném az EU pályázatokat, több programot csinálni középiskolásoknak, nem csak egyetemistáknak. Igen.